Ma egy icipicit elkalandozunk a legók és LEGO kompatibilis építőkészletek világából, ugyanis kaptam 2 olyan készletet a Robotime-tól, amikre nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, úgyhogy muszáj voltam ide beszúrni őket. Lehet nem is egy videót fognak felölelni, hanem 1-2-3-at, viszont lehet, hogy emiatt kicsit sűrűbben lesznek videók. Itt látjátok a 2 készletet, már a dobozuk is nagyon izgalmas. Mindkettő egy-egy golyópálya, tehát Marble Run. Korábban már raktam össze tőlük egy fa golyópályát, azt én nagyon-nagyon élveztem. Itt megnézhetitek annak a bemutató videóját. És elindítottak egy új szériát, amiben egy futurisztikus, egymással összeépíthető golyópálya kollekciót akarnak kiadni. És itt láthatjátok az első 2 részét, a Lost City és a Future City elnevezésű golyópályájukat, úgyhogy ezt a 2 készletet megküldték nekem, ugyanis összeépíthetők és úgy sokkal jobban mutat, úgyhogy minek aprózzuk el, rögtön itt van mind a 2 modell. Iszonyat egyediek, az már látszik, nem fa modellek, hanem ha jól tudom műanyag, de ez majd hamarosan kiderül, úgyhogy én bele is vetem magamat az első modellbe, ami a Lost City lesz, ha jól tudom, ez jelent meg hamarabb, úgyhogy ebben a videóban ezt a modellt fogjuk megnézni, egy kis unboxing, összerakás és a 2 golyópálya, ahogy szoktuk. Következő videó terveim szerint a Future City lesz, és egy harmadik videóban pedig az összerakott 2 modellnek a működését fogom megmutatni nektek. Legalábbis ez a terv. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Nézzük, mit tartogat nekünk az utolsó város. Nagyon szép minőségi prémium dobozban érkezik, aminek a tetején ott a Parallel World felirat. Így nevezik azt, hogy összeépíthetők ezek a készletek. A Rocker, mint márkajelzés, Marble Run, golyófutam, MR01S, The Lost City a készlet neve, és Do It Yourself Powered modell. Van benne egy City modul és egy Marble Rift, tehát maga a városkép és egy golyólift. Ez a városkép rész, és itt van a golyólift, ami felvezeti a golyókat szépen, majd ide beleengedi, ahol legördülhetnek. Nagyon-nagyon-nagyon extra kinézette. Van ilyen cyberpunk, futurisztikus, nagyon-nagyon tetszik, és elvileg világítással ellátott készlet. Igen, 14 év felett ajánlott, itt is van, hogy LED, és 187 cm hosszúságú pálya van benne. És az alján még láthatjuk, hogy moduláris összeépítésű, és ismét ott van a golyófutam felirat, valamint a figyelmeztetés az apró darabkákra. A készlet egyik oldalán láthatunk 2 Lost City és Future City-t, amik már össze vannak építve. Látjátok, hogy 2 golyólift elég hozzá, és akkor 2 oldalra köpködik ki a golyókat magukból, és egy egész komplex golyópályát kapunk. De jól tudom, még úton van 2 új készlet, és így nem kell semmit se duplikálni majd. A másik oldalon csak a nyitott plexi állapotú golyófutamot látjuk, valamint itt is leírja, hogy 187 cm hosszú a pálya. Még a doboz hátulján látunk 1-2 részletet, az összeépített mérete 18x7,7x23,1 cm, és 3-as szintű nehézséget kapott az 5-ösből. 1-2 érdekes részletet még itt mutat, Neon Dynamic Lightbox, van egy Central Factory Zone, ugye ez egy ipari zóna, Mirror Time Tunnel, ez valami időalagút, egy tükrös időalagút, és itt mutatja, hogy milyen összeépítési módok vannak, lehet vízszintesen, függőlegesen, valamint minden irányban. Úgyhogy én nagyon izgatott vagyok, bontsuk ki a dobozt. Ha jól látom, akkor csak egyszerűen le lehet húzni a tetejét, hogy feltáruljon a tartalma. Bizony, itt van egy összerakási útmutatónk, egy elemlista, hogy miket tartalmaz. Még itt a másik oldalon is van, hát ugye elég sok komponensből épül fel. Vannak ilyen kis kártyácskák benne, ide kell majd valószínűleg belepattintani az elemeket. Tök jó, ilyennel még nem találkoztam. Itt vannak maguk a kipattintandó, szétvágandó elemek majd.
Maketteknél, aki sokat makettezik, az hozzászokhatott ehhez a módszerhez, de tök jó minőségi elemeknek tűnnek. Hát, mi van még itt? Plexilap, ez lesz az eleje. Még panelrészek, valószínűleg ugye a doboznak a hátulja. Itt is vannak még szépségek. Minden külön van csomagolva, ha jól látom. Még több elem, amit szét lehet vagdosni. Itt is van még. Wow! Azt így ki lehet nyitni. Hát ez nagyobb, mint egy A4-es méret. Itt is van különféle színű, ugye a B-vel jelölt, ez ilyen ezüstös, C-vel jelölt, ez ilyen, hát nem is tudom, kékes, meg ilyen világosabb a D-vel jelölt. Még itt a mélyén rejtőzik benne még egy X-es. Mi van itt még oldalt? Hát, valószínűleg majd a golyóliftnek a darabjai. Itt is még egyéb modulok. Hát azért fel van szerelve. Itt is. Ez maga. Aha! Ez lesz az egész box, a golyópályának a váza. És még ebben sejtésem szerint a power modul lesz. Hú, ebben van aztán minden. Csavarok, kis elemek, vezeték, LED fénynek az elemei, maguk a golyók is itt vannak elrejtve, úgyhogy ezeket ide külön szépen belepakolták nekünk. Csavarhúzó is járt hozzá, és egyéb eszközök. Úgyhogy ennyit tartalmaz a doboz, hát egy eléggé jól telepakolt dobozkát kaptunk. Még az összerakási untatóra vessünk már egy pillantást, bár én előre sejtem, hogyha kinyitom, mit fogok találni. Valószínűleg egy fekete-fehér útmutatót. Az elején itt van a modellünk, a szokásos feliratok és az összerakási útmutató felirat. Itt a hátulján pedig a Robotime-nak az elérhetőségeit láthatjuk. És hát igen, ahogy sejtettem, itt a megfelelő kivágásnak a módját mutatja egy kis jelmagyarázat az ikonokhoz, és itt már indul az összerakás, és ahogy szokott lenni ezeknél a készleteknél, sajnos, vagy nem sajnos, csak ilyen részben színes megoldás van. A nagy része az összerakási útmutatónak az fekete-fehér. Ettől függetlenül tök egyértelmű és tök átlátható szokott lenni. Wow! Mondjuk azért ez a vezetékelési megoldás itt, és megjelenítés, ez azért érdekes. Hát remélem, hogy ki fogom silabizálni. Ez még az első ilyen készletem. Valószínűleg ez még kicsit lassabb is lesz majd. Szerintem majd a második, a Future City azért már gyorsabban fog haladni. Én szerintem el is kezdem a készletnek az összeépítését. Hát, hogy bontom fázisokra, azt nem tudom. Valószínűleg, ha elkészül a golyólift, azt megmutatom külön, valamint, hogyha elkezdem pakolgatni bele a cuccokat, kicsit közelebbről is megnézzük, mielőtt felkerül a plexilap az elejére és elkészül, és utána a videó végén pedig megnézzük, remélhetőleg tökéletes működés közben a modellt. Úgyhogy ne menjetek sehová, én már a magam részéről tök izgatott vagyok. Habár nem lehet konkrétan fázisokra bontani az építést, azért megmutatom, hogy eddig hogy haladtam meg, mit érzek a készlettel kapcsolatban. Ugye ez maga a kis dobozka, ami a golyópályánk lesz. Ebbe kellett belerakni oldallapokat, valamint hátlapot, ami ki van lyukasztva, és ezen keresztül kell átdugni a rögzítő peckeket, amik ezeket a különféle kipattintott, kimetszett elemeket a helyükön tartják. Az egész, ha látjátok, az egész háttér egy ilyen cyberpunk, futurisztikus város jelenít meg, ezért is lehet Lost City a készletnek a neve. Az elemek nagyon-nagyon jó minőségűek, tök jól néznek ki, változatosak, ahol mechanika van, az működik, tehát ez itt billeg, haladnak lefele, több útvonal épül majd ki szépen. Van itt már egy tükör is, amit szépen körbe tud elvileg gurulni a labda. Belül még egy tükör van, nem tudom, hogy mi a funkciója, de itt például én gyönyörű szépen tükröződök benne, ahogy veszem fel ezt az egészet. Különféle táblák, stop tábla, keep moving, sharp turn, ugye éles kanyar, one side, úgyhogy elég változatos. Az elemeket tök könnyű kimetszeni,
a helyükről, nem kell sorjázni, nem marad rajta egyáltalán, már jó pár világítós részt is el kellett helyezni, ezek mind itt hátul jönnek ki, a LED szálak, van 4 LED szál, és itt alulról kikandikál még egy, ez a switchnek, a bekapcsoló gombnak a LED szálja, ugyanis az itt helyezkedik el alul, ezzel kell majd az egész mechanikát bekapcsolni és vezérelni. Úgyhogy eddig amúgy tök jó az építés, nagyon-nagyon egyértelmű az útmutató, mindent az ember szájába rág, én nem gondoltam volna, ez a 2 lyuk arra szolgál, hogy a golyók innen mehetnek majd be, és az alsó 2 lyukon pedig mehetnek ki. Az összerakási útmutató az többféle modulrendszerre kitér, hogyha csak egyedül használnánk egymás mellett, egymás fölött 4-et, azért olyan vastag, mert mindenfajta módszert megmutat. És az elején benéztem egy dobozt, ugyanis még ez benne volt az egész dobozba, ez a kis fehér, csak annyira így oldalt fel volt állítva, hogy nem tűnt fel, csak kerestem a golyóliftet, hogy az hol van, mert nem találtam, és akkor jöttem rá, hogy bizony egy külön kis dobozkában, külön útmutatóval kapjuk meg a golyóliftet, amit majd mellé kell építeni, és ami felviszi a tetejére a golyókat. Úgyhogy hála az égnek ezt is megtaláltam. Úgyhogy én szerintem haladok is tovább. Elkészült a golyópálya modul teljes egészében. Az alsó részt azt még nem láttuk. Ezt nézzük már meg kicsit együtt. Itt is mindenfajta, össze-visszának ható elemek vannak, de nem. Mindnek megvan a saját helye, borítása, forgós elemek is vannak itt, rengeteg felirat, itt van a készletnek a neve, The Lost City, itt van egy kis létra, az irányt mutató nyilak is itt helyezkednek el, különféle figyelmeztető jelzések, tényleg mindennek megvan a helye, ugye az előbb nem is mondtam, de ott láthatjuk magát, ugye a márkát, a Rockwood, és nem maradt más hátra, mint a golyóliftnek az elkészítése, de én már most ezt hozzádugtam, itt megy a kábel, egy töltőfejjel az áramforráshoz, és előkészítettem 3 kis golyócskát, ugyanis a LED fényeknek a működését azt meg tudjuk nézni már a golyólift nélkül, valamint a mechanikákat is, ahogy lemennek a golyók. Ugye itt van a switch, ami érintő gombos, és 2 fajta világítással rendelkezik. Az első mód az így néz ki, ha bekapcsoljuk, akkor szépen betöltődnek a világításnak az elemei. Legjobban nekem ez az időalagút tetszik ott bent, és már most látom, hogy miért kellett a tükrön belüli tükör, ugyanis brutálisan jól néz ki, mint hogyha a végtelenbe nyúlna. És van egy másik mód is, ami így néz ki, így tölt be, egy kicsit más sorrendben, más elrendezésben világítanak a fények, és hogyha bedobálom szépen a golyócskát, itt fent van a lyuk, és itt fognak majd kijönni, akkor különféle útvonalakon már szépen végig is mennek. És jön az utolsó is. Tök jól működik, tényleg már csak az kell, hogy elektromosan a golyólift vigye fel őket, és ne nekem kelljen bedobálni, hanem itt szépen oldalt vezesse be. Iszonyatosan tetszik, meg kell mondanom, úgyhogy eddig tökre elégedett vagyok, és zökkenőmentesen ment az összeépítése. Na, jöjjön a golyólift, mert már vártam ezt a részt. Elkészültem az első golyópályával, a The Lost City-vel, szerintem nézzük is meg közelebbről egy kicsit egy montás keretében. Szerintem a videomontázs egész jól visszaadta a különféle feature-öket, elemeket, amikből felépül a golyópálya. Láthattátok már ezt a részt működés közben, az elektronikus meghajtás nélkül. A golyóliftet először önmagában akartam megmutatni, de
össze kellett kapcsolni, mert ennek a hátulján van a vezérlő panel, úgyhogy úgy döntöttem, hogy annak nem szentelek külön részt, tökéletesen látszódik a montásban, valamint majd mindjárt bekapcsolom azért így is a működése, tök jó kis lépcsőzetesen emelgeti fel a golyókat, amik a plexüvegnek hála úgy látszódnak, mintha egyébként a levegőben lebegnének. Aki ezt a liftet kitalálta, az egyszerűen zseni, nekem nagyon tetszik ez a része, de hát ez a része is, igazából összességében az egész. Ez volt az első ilyen modell, amit valaha összeraktam, pontosabban golyópályát már építettem össze, de annak a nagy része fából állt. Viszont ez egy teljesen más anyag, máshogy kell vele dolgozni, viszont tök jól összepattantak végig. Volt egy-két elem, ami sorjás volt végül az építés második felében, de ez direktbe olyan volt, úgy volt rögzítve, és ezeknél az útmutató fel is tüntette külön, hogy azokat a részeket még le kell pattintani, úgyhogy tényleg nagyon biztosra megy az útmutató, hülye biztos. Nem kell hozzá elem, adnak még hozzá egyébként csatlakozót, C-s kábelt, hogyha jól tudom, de mindkét vége olyan, mindkét vége C-s, tehát nem USB-s, az egyik úgy kell felkészülni. Én ide készítettem már egy USB-s töltőfejet, és már bele is dugtam a hátuljába, és ez vezérli ugye a fényt, valamint a golyóliftet. Érintőkapcsoló van az elején, a két módot már láttátok. A golyóliftel együtt úgy működik, hogy első érintésre bekapcsol az egész, lett fény lift, második érintésre a fény marad, az vált egy kicsit, és a lift leáll, a golyók legurulnak. És utána a harmadik érintésre lehet kikapcsolni. Bekapcsolom nektek, hogy még így előttem is lássátok kicsit működés közben. Tadam! Remélem, hogy megfelelően megy, mert most nem látom. Szerintem tökéletesen működik ez így is. Zseniális az egész konstrukció. Na szerintem lift leáll, golyók visszapörögnek, és ha visszaért az utolsó, akkor a fényeket is lekapcsoljuk. Remélem sikerült lekapcsolni. Imádom egyszerűen ezt a kis szerkezetet. És én úgy döntöttem, hogy a másik golyópályát, a Future City-t, ami ennek a párja, úgy fogom majd megépíteni, hogy annak a liftjét külön nem építem meg, hanem emellé fogom tenni. Ide középen marad ez a lift, ezt majd kicsit át kell konfigurálni, hogy mindkettő oldalra irányítsa a golyókat, és akkor, ha felértek a golyók, akkor mindkét liftbe ki fogja engedni a golyókat, és akkor a két liftbe párhuzamosan fognak majd lefele peregni, gurulni. Szerintem ez itt tök jó lesz, és annyira sok átalakítás nem is igényel. Örülök, hogy minden tökéletesen működik benne, én tényleg nagyon elégedett vagyok a végeredménnyel, köszönöm szépen a Robotime-nak, hogy megdobtak ezzel a két készlettel, és kíváncsian várom a következő kettőt, ami majd ebben a tematikában elkészül, és akkor azokat pedig majd várhatóan a tetejére hozzá fogom majd egyszer építeni, és akkor lesz egy hatalmas, körülbelül ekkora 4 modulból álló golyópálya. A videó leírásában megtaláljátok a linket a készlethez, valamint elméletileg, mire kikerül a videó, addigra már kapok egy discount kódot is, ezt is elhelyeztem. Ezután a videó után beszúrok egy LEGO kompatibilis készlet bemutatót, és akkor utána várhatóan következik majd a Future City-nek az összerakása, és annak a videónak a végén már láthatjátok egymás mellett a két modult, és egymás mellett a kettő modulnak a működését fogjuk majd megnézni. Igazából hasonló lesz ehhez, csak kettő lesz párhuzamosan. Írjátok már meg kommentben, hogy tetszett ez a kis extra videó, ez a kis kikacsintás a LEGO kompatibilis készletek világából. Nekem jól esett ez a kis kikacsintás, ez a kis extra projekt, a kompatibilis készletek és a LEGO-k között, teljesen be is szippantott, úgyhogy gyorsan sikerült bedarálnom. Az már csak tényleg habatortál, hogy tökéletesen működik a végeredmény. Köszönöm a figyelmet, ne felejtsetek el kommentet írni, mindenki vigyázzon magára, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval, ami, mint mondtam, valószínűleg terveim szerint egy kompatibilis készlet lesz, mert abból is kaptam most jócskán. Vigyázzatok magatokra, további szép napot mindenkinek, sziasztok! Ez zseni!